Sziasztok! Hát a mai videóban az elektromos autózásról, illetve a hatótávokról lesz szó. Erről fogunk beszélni, illetőleg demonstrálni is fogjuk a dolgokat. Itt ülünk egy BMW i3-asban, éppen úton vagyunk, és leteszteljük, hogy mennyire lehet egyszerűen vidéken közlekedni az elektromos autókkal, mert hát ez a hatótáv ugye az egyik legfőbb ellenérve azoknak, akik nem ajánlják, vagy nem javasolják, hogy villanyautót vásároljanak olyanok, akik hosszabb utakra is elmennének. Hát mi most akkor elmegyünk egy hosszabb útra. Most hagytuk el Pátyot, itt megyünk a régi főúton. Hát az úti cél az, és rábögtünk a térképre, legyen Tata, és a BMW i3-assal pedig hát olyan 60%-os töltöttséggel vágtunk neki az útnak. A GPS szerint, meg úgy a számításaink szerint is le fogunk érni, hiszen kb. 120 km-es most a hatótávunk, és kb. 60-ra vagyunk. Ugye leérünk, de hát Pestre már vissza nem fogunk visszaérni a szerkesztőséghez, úgyhogy meg kell állnunk tölteni, de erről majd egy kicsit később. Most értünk be Komárom-Esztergom megyébe. Elvileg nem fizetős, de egyébként egy külön tévhit az elektromos autókkal, hogy zöldrendszámmal nem kell megyei matricát, nem kell útdíjat fizetni, de el kell keserítenem mindenkit kell. Szóval egy kilométer múlva balra kell fordulni, az elektromos autókra meg ugyanúgy, mint bármilyen más autóra meg kell venni a megyei matricát, hogyha olyan úton szeretnénk menni. Fizetős. Hát mi most nem megyünk olyan úton, úgyhogy ez is ingyen volt. Egyébként néha megéri, nem a megszokott autópályán közlekedni, mi is nem mentünk most itt fel az M1-esre, hanem egy kicsit megcsodáljuk a tájat. Ugye hát az elektromos autókat ilyen speckó töltőn lehet tölteni, vagy meg ugye otthon a konnektorba dugós adapterrel, amit majd meg fogunk mutatni, hogyha megálltunk egy kis áramot vételezni. Hát a hálózatról elmondható, hogy folyamatosan fejlődik. Már sokkal jobb a kiépítettség, mint mondjuk egy másfél-két évvel ezelőtt. Úgyhogy a térképet elnézve, hát Nyugat-Magyarország felé szerintem már bőven és remekül lehet tervezni egy nagyobb hatótávú elektromos autóval. Hát Kelet-Magyarországon nem emilyen rózsás a helyzet, hogy arra fele hát elég viszonylag kevés töltő van még, de folyamatosan telepítenek. És ugye nem csak az állam, hanem különféle vállalatoknál is, például az Aldi-nál, Lidl-nél, Penny Market-nél, Spárnál különféle nagyobb üzletek, és rájöttek, hogy megéri villanyautó töltőt telepíteni. Egyébként most is a Tatai Interspárhoz igyekszünk a töltőre. Itt vagyunk a Tatai bevásárló komplexumban, mert csak meg kéne találni a töltőt. Jó lenne minél hamarabb, mert már igencsak szomjazik az aksi. Na hát ebédeltünk itt egy 20 percet, nézzük mennyit szopott magába.
Hát kb. Olyan 35 kilométernyi kraftot szívott be. Nekünk egy kicsit több áram kell, akkor menjünk át egy másik gyors töltőhöz. Addig. De egyébként nagyon jól meg van csinálva itt Tatán ez a nagy töltőpont, van egy csomó. Van egy csomó töltőhely, úgyhogy hát akkor menjünk, keressünk egy gyorsabb töltőt. Na hát akkor nézzük meg a Naviban, hogy van-e esetleg erre fele valahol gyorsabb töltő, biztosan van kell lennie. Orlék Golf Club sima töltő, itt van. Itt van egy. Jó, jó. Gyors töltő, akkor lemegyünk. Lemegyünk oda, Tatabánya. 7,9 kilométer. Szóval látható, hogy nagyon lecsökkent már a hatótáv, ugye 141 kilométerrel indultunk, és most így, hogy haladunk, itt 121, tehát egy 20 kilométer bőven veszítettünk. Úgyhogy hát rá kéne még töltenünk, mert egy 70 kilométer van még vissza a szerkesztőségbe, oda meg ugye oda kell érni, de attól még utána szeretnénk közlekedni az autóval, úgyhogy valamennyit még rá kell szánni, főképpen, hogy ez a 121, most már 120 kilométer se teljesen biztos, hiszen az útviszonyokhoz, meg a sebességhez, meg mindenféléhez viszonyítva még jóval le is csökkenhet. Hát ugye idefele jövet is, ahogy a hegyvidéken jöttünk hegynek föl, akkor nagyjából a gatyát is lehette rólunk a BMW i3-as, aminek egyébként már az új nagyobb akkumulátora van, 42,2 kWh. Úgyhogy ezt, hát ahogy láthattátok, ezen a lassú töltőn egy bő, hoppá, egy bő 3 óra alatt tudnánk föltölteni, úgyhogy egyébként nem is csutkára merült le, hanem valami 33% körül álltunk. Úgyhogy ez nem a leggyorsabb módja a töltésnek, hát ez 11 kWh-val tud tölteni. És átmegyünk egy másikhoz, ami, ha jól satszolok, akkor az 50-nel tud. Bár azt hozzá kell tenni, hogy a BMW i3 az nem tud 50-et fölvenni, hanem hogyha jól tudom, akkor csak 22-t. Azt nem tudom, hogy ingyenes-e, de hát reméljük. Ugyanis azt kikötöttük magunknak, hogy fizetni az áramért azt nem szeretnénk. Eddig ez nagyon jól megy egyébként. Majd ha visszaértünk a szerkesztőségbe, akkor ki is számoljuk, hogy mennyi az annyi, mennyi pénzt spóroltunk meg, illetve mennyit fizettünk volna, hogyha fizetős töltőn tankoltuk volna meg az i3-ast. A 100 kilométerre vetített díj az még így is véletlenül olcsóbb, mint hagyományos üzemanyagot tankolni egy hagyományos motorral működő gépjárműbe. Környe zetvédelmileg nagyon jó, hogy ezzel az autóval jöttünk, mert zéró emissziós, tehát nem bocsájt ki káros anyagokat is. Itt is vagyunk a CCS 50-es DC-s töltőnél. Úgyhogy nézzük meg, hogy ezzel mennyit tud a BMW i3, véletlenül elég sokat. Úgyni, ezt becsukjuk. Meg is indult a töltés. Azt írja, hogy most 41%-on van. És ugye itt ki van írva a szabályzat, ezt fölvesszük. Ez mondhatni az általános töltőetika a villanyautónál.
Úgyhogy hát most 11 kilowattal töltjük szépen ezt a remek BMW i3-ast. Azt írja, hogy 19 perc múlva tölt fel 80%-ig 19 perc, most már csak 18 van hátra. Megy a töltés. 15 óra 23-ra fog teljesen föltölteni az autó, ami 100%-ot jelent. Most van 14 óra 19, tehát egy bő óra alatt telepakolja magát itt az 50 kW-os DC-s töltőn. Hát számoljuk ki akkor, hogy mennyibe kerül, ha mondjuk otthon 0-ról 100-ra fölnyomnád az autódat a konnektorról. Ugye vár 1 kW-nyi áram, hát most számoljunk 35 forinttal. 1 kWh-nyi áram mennyibe kerül nagyjából. 35-36, számoljunk 35-tel. Akkor 35-ször 42,2, mert ugye 42,2 kWh-s az akkumulátora ennek a remek autónak. 1477 forintból a konnektoron csumára fel tudod tölteni a kocsit. 100 km-re vetítve, hát nem tudom, a műszer szerint 300-at elmegy egy teletöltéssel, de ezt kezeljük fenntartásokkal, számoljunk 250-nel. Szóval ezt az 1477-et elosztjuk 2,5-tel, és akkor megkapjuk, hogy 590,8 forintból ki tudsz hozni 100 kilométert, az 2 liter benzin, nincs 2 liter benzin. Hogyha úgy vesszük, hogy egy rendes autó 8 litert fogyaszt, nagyjából egy rendes benzines autó, mondjuk egy 1.6-os, hát akkor ezzel a kevesebb, mint 2 liter benzinnel nem jutnál túlzottan messzire. Úgyhogy még úgyis megéri, hogyha fizetni kell érte, hiszen jóval olcsóbb, mint a benzint, meg a dízelt tankolni. Ugye mi ingyen jövünk, se útdíjat nem fizetünk, mert nem olyan úton jövünk, és a töltésért sem fizetünk, mert csak az ingyenes pontokon állunk meg. Ez egy ilyen pénzcentrumos, vidéki, elektromos autós túra. Mert hát mi szeretjük, hogyha valami ingyen van, úgyhogy na nézzük meg, hogy áll a kocsi. 5 perc múlva elérjük a 80%-os töltöttséget, azért addig engedi egyébként, mert 80% fölött egy kicsit már belassítja a rendszer a töltést, hogy nem elegedjen túl. Úgyhogy általában az ilyen villámtöltőkön, gyors töltőkön 80%-ig érdemes föltölteni az autót, már az is azért elég nagy hatótáv.